Na, hello mindenki, ez itt Ten Chris, és ez itt pedig a Fecsitegen című játék, amit kizárólag kutyus és cicu barátoknak ajánlanék, mert a játék maga kutyusokról és kis cicukákról szól, akiket simogatni, etetni kell, olyan, mint a Tamagocsi nagyjából. Szóval ennyit a játékról. Itt a karakterválasztókép, amit láthatjátok, lehetünk fiúval, és lehetünk nővel. Legyünk fiúval, mert ugye fiú vagyok, meg a csaj úgyis egy kicsit félelmetes. Hát nézzük a ruhákat, ezek szerint öltöztetni is lehet. Hú, hajszí, minden van. Legyen szőke hajú. Egy kicsit, lehet, hogy velem van valami probléma, de a csávónak egy kicsit kibebaszottul félelmetes feje van. Rakjunk is rá egy sapkát, mielőtt még legyilkol minket. És rakjuk föl ezt a gyönyörűséges, terepmintás, non-figuratív, pólós szerkót. Ez tényleg, ez 2013-as divatnak megfelel. Hoppá, és kis kutyát lehet választani. Jaj, kis cicuka is van. Sajnos a macskákat utálom, mint a szart, ezért kutyát kell, hogy válasszunk. Van huski. Mit mondasz a huskinak, hogyha rosszalkodik? Huski! Szóval van husky, azt nem viszünk a lakásba, mert az mindent széttör. Van retriever. Oké, van dalmatian. Jaj, 101 kis kutya. Nem, mondjuk ez egy darab, ahogy elnézem. És van ilyen korcs. Hú, hát ez nem egy szép. Menjünk a retriever, az olyan okos kutya, vakvezetőnek is azt használják. Vegyünk ilyet. Fú, elég félelmetesen néz ez is. Remélem nem egy gyilkolásra programozott robot. A nevet kell neki adni, na. Hát, mi is legyen. Foltjai nincsenek, folti nem lehet. Várjatok, most el kell gondolkodnom. Várjál, akkor Bodri? Bodri. Oké, kész van, Bodri. A Bodri kutyus. Fú, na, mit kell most csinálni? Oké, lehet etetni, lehet mosdatni, lehet szartakarítani, lehet pettingelni, és lehet altatni, meg check-up-olni, ketchup-olni. Na nézzük, hogy mi ez a lóvé. Hogy pénzt kapunk a nevelésért. Hát szeretessük meg, először olyan éhesnek tűnik ez a szegény kis kutya, hogy néz a semmibe. Fú, anti-worms, very healthy. Van nagyon egészséges táplálék. Oké, meg is etted, oké, ezt most már ki is léphetünk, ez nem érdekes. Na, simogassuk meg a kiskutyát. Na. Hú. Hát. Na. Hát nem tudom, hogy vagytok vele, bazd meg, de nekem volt kutyám, és hogyha simogattam, nem ezt csinálta. Szóval, hogyha az élethűségre mentek a játékfejlesztők, akkor valamit elszúrtak, de nagyon komolyan. Hú, hát kicsit remeg a kutya, fázik, lehet, hogy hideg a kezem, vagy... Ah, most jó, most jó. Ott volt rajta egy bazi nagy pattanás. Ah, oké. Kicsit beremeg a kutya szegény. Popozni nem lehet, én inkább verni szoktam az állatokat, mint simogatni, de hát úgy néz ki, hogy ez ma elmarad. Na, maintenceljünk, ki kell takarítani az ürüléket a szobából. Fú, Bodri, bazd meg, mi a fasz csináltál ide? Azt a rohadt teget. A szar. A szart nem lehet elsöpörni. Nyálat se. Kutya gecit se. Hoppá, de csúnya szó volt. Itt van. Fel is szívtunk. A vizet nem lehet felszívni? Jó, lehet, hogy egy kis lett. A kakát azt viszont föl lehet szívni porszívóval, úgyhogy örülünk neki. De hogy lehet visszamenni? Aha, így. Jó, ezeket spézzük le. Fáj egy kicsit a torkom, bassza meg. Itt a fölmosórony. Ezt nem kell fölmosni. Kefélni kell, aha, logikus. Kefél az felszedelni gyugát. Basszátok meg, ez egy nagyon fasz játék, mit mondjak erről? Úristen, ez egy nagyon beteg fasság. Az a helyzet, hogy nincs már több játék, amit tesztelni tudnék, és folyamatosan kapom naponta százasával a leveleket, hogy csak játszak valamit, tök mindegy, hogy mit, csak hogy hadd nézzétek, és hadd élvezkedjetek rá, mert annyira jók ezek a vidcsik.
Na, mit csinálják ezzel a szörgolyóval? Söpörjük le a pályáról, így van, király. Jó, ezzel meg is vagyunk. Mit lehet ezzel még csinálni a kis kutyával? Kis kutyusz. Csekapoljuk föl. Meg kell műteni. Gyorban. Jó, hát azt mondja a játék, hogy lehetne jobban is nevelni, de hát... Ki a fasznak ugat, amikor nekem volt kutyám, bazd meg? Nem? Na. Pet, jó sleep, hát... Azt hiszem végigjátszottam a játékot, hogy már arról mindent kipróbálom. Ó, mi ez? Aha, most megy aludni. Oké, végigjátszottam a játékot, hát nem tudok mit mondani. Ne vegyétek meg, vagy én is tudom, hogy mi a fasz mondják. Szóhoz se jutok, ez egy fasság, 5 perc után megunod. Az egy baromarcú faszfej, aki ezt megvette. A gyerekének, vagy magának. Már nem hiszem, hogy felnőtt ember ilyenre vetemedik. Tehát látjátok, én is megvettem. Na jó, ennyi volt. Na, csá mindenki. Ajánljatok játékokat, hogy mit teszteljek, és iratkozzatok föl. Lájkoljátok be a Facebookunkat, de főleg játékokat ajánljatok, ami fut a gépemen, és tényleg amiről lehetne mondani egy-két szót. Érdekel titeket? Na. Na, csá.